Mindig ezt nyomod? Nekem izé van lóituma. Lóituma. Mi? Jaj, ne. Péntekre kimentünk a lóitumát küldözgettek egymásnak. Hívkán. És elfogtuk az évre a telefonon. Igen, Bluetooth-on van. Bluetooth-on, igen. Jaj! Akár ügyesnek lenne, figyelj! Én volt látni, hogy kiadom a telefonon. A lóitumákkal, Mit csinál? Ropizebe mi lehet tölteni? Nem! Teszivel. Az Ambrusnak kell, nem. Legéppen neked akartam kendni, hogy az Ambrus. Elkezdtem. Köszi. Most tök jó elégített, szóval a mobil mellé szólok. Jó, hát és az